Sziasztok! Gondolom sokakban megfordult már az a gondolat, hogy boltban vásárolt paradicsomból paradicsom palántát fog nevelni, és egyesek azt mondják, hogy ez nem is lehetséges, és hogy ez szinte felesleges. Én azt tudom mondani, hogy soha nem felesleges. Az, hogy most milyen termést fog hozni, az meg ugyebár kérdés az, hogy az a paradicsom, amit a boltba vásároltál, az milyen volt. Látjátok, itt van ez a gyönyörű paradicsom. Igazából ennek szeretném megmutatni, hogy hogyan kell egyből elvetni, hogyha ebből a paradicsomból én szeretnék magot fogni. De még mielőtt elvetném, mutatom, hogy ez 2 hét eredménye. Ez egy olyan paradicsom, aminek azt hiszem az a neve, hogy eper paradicsom, amit hogyha utána nézel, akkor rájössz, hogy ez egy F1-es paradicsom, de a mag az ugyanolyan gyönyörűen kikelt, hogy milyen termése lesz, na majd azt megnézzük, mert az a tervem, hogy 2-3 darab palántát ebből kinevelek, és megnézem, hogy milyen termés lesz, hogyha egy boltban vásárolt paradicsomból próbálok paradicsom palántát és egyben gyümölcsöt nevelni. Na hát, hogyha követitek a csatornámat, akkor erre is választ fogunk kapni. Na de, hogyan lehet paradicsom palántát nevelni? Szerintem ennél egyszerűbb dolog nincsen a világon. Hát első lépésben ki kell szedni a magot, és nem kell túl gondolni, nem kell semmi fermentáció, mert most nem elrakni akarjuk, hanem így gyönyörűen kiszedjük a magot, ezt a paradicsomot megesszük. Amúgy ízre nem is annyira rossz. Látjátok, van benne mag, nem is kevés, és hát ezt kellene egy kicsit ettől a zselés anyagtól megszabadítani. Reméljük a paradicsom életállapotba került le a növényről, mert ha ezt zölden szedték le, akkor az egészet úgymond kába kellene dobni. Ennyi, semmi különlegesség nincs benne. Kiszedtem a magukat. Most fogok egy kis földet, sima komposzt igazából, és megpróbálom úgy, hogy egyenletesen rászórni ezt a paradicsom magot, hogy ne egy helyre összpontosuljon. Ennyi. Kicsit késsel még eligazgatom. Tényleg igyekszek a lehető legjobban elszórni, és utána az egészet homokkal beszórom vékonyan. Ennyi. A homok azért kell, hogy penésztől megóvjuk. A föld azért kell, hogy legyen egy táptalaj. A többit meg rábízzuk a természetre, és bízok benne, hogy 2 hét múlva ebből a palántából, ebből a cseréből is ilyen palánták fognak kikelni. Csak a vicc kedvéért ezt is meg fogom tartani, és be fogom mutatni nektek sortba, hogy hogyan lehet, hogy hogyan lesz ebből igazi paradicsom palánta. Na de, nézzük meg ezt a őszdzsungelt, mert látjátok azért, hát itt azért kevésbé foglalkoztam a magok szétszórásával. Bevallom őszintén, én sem nagyon bíztam abba, hogy ez a palánta életre fog kelni. Látszódik, hogy gyönyörűen beszőtte ezt a kis földlabdát az összes, és hát most valahogy szét kellene szedni. Erre egyetlen egy megoldást tudok, belehelyezem ide a föld vízbe, és szó szerint szétmosom őket. Más ötletem nincsen, de talán ez lesz a legbiztosabb, hogy a gyökér ne sérüljön meg. Látjátok, lemostam róla a földet, és most már, ha szerencsém van, akkor gyönyörű palántákat tudok készíteni. Természetesen most is nagyon óvatosan kell bánni vele. 3 darab palántára gondoltam, többre nem. Ez csak egy kísérlet, hogy milyen palánta, milyen paradicsom lesz belőle. Majd olyan augusztus-szeptember környékén meglátjátok. Ezt a maradékot meg én szerintem úgy, hogy van, beteszem a komposztba. Nem látom sok értelmét nagyon több palántát nevelgetnem belőle. Ez a 3-4, ez bőven elegendő. Na és hát akkor széklevélnél fogva igyekezzünk megfelelően mélyre elültetni a paradicsomot, és bízzunk benne, hogy ebből az eper paradicsomból, hát valami a mostani terméshez, amit a boltba lehetett venni, ahhoz hasonló fog majd teremni. Hát bevallom őszintén, én sok esélyt erre nem látok, de
A puding próbálja az evés, ahogy szokták mondani. Itt a vízben most egy kicsit el lesznek ezek, és utána belocsolom őket, és megy a többi palánta közé. Ezek meg kerülnek a komposztba. Lent a komment szekcióban nyugodtan írjátok meg, hogyha ti már ilyet próbáltatok, és mi lett az eredménye. Nagyon-nagyon kíváncsi vagyok. Ez egy ilyen kísérlet. Nagyon-nagyon bízok benne, hogy valamiféle dolog azért keveredik belőle. Hát majd kiderül. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok!